Mint azt láthatjátok, itt vagyunk a West Highland Way-en, Skóciába, ami Milngavie-tól indul, és egészen Fort Williamig megy. Hossza 154 km. Itt van velem Fecó, és ez az első napunk. Viszonylag korán tudtunk indulni, semmi extrát nem tervezünk a mai napra. Egy kellemes 24-25 km bemelegítésnek, és igazából onnantól meg majd impróval, ami sikerül, meg ahogy puffan. Közben ide értünk a sátorhelyhez, egész jól sikerült találni. Az enyém az itt van, itt egy pici lapos hely, Fecó meg itt van, és a bejárat meg, most rossz felmutatok, valahol ott van, és sikerült egy kicsit elbújnunk így a szemek elől. Hát nem sok jó kempinghely van, viszont a mai napra tervezett etapot már délután 1-re, vagyis 2 körül teljesítettünk, akkor már kész volt az a 22 kili. Viszont úgy döntöttünk, hogy tovább jövünk a Connick Hill felé, és itt vagyunk a Connick Hill előtt egy 2 kilométerre körülbelül, 2-3 kilométerre. Úgyhogy a mai nap az összesen ilyen 24-25. Ez tök jó, mert a holnapi 30-31-ből akkor így most sikerült lecsípni még egy ilyen 4 kilométert. Úgyhogy a holnapi nap is kellemes lesz, és ha jól sikerül, akkor még tovább nyomjuk azt is.
Jó reggelt! Könnyed reggeliként felkusztunk a Konik hírre. Fecó meg magyaráz a videóba, mindegy. Itt vagyunk a Konik Hillen, 351 méter, ami nem tűnik soknak, viszont kb. Nulláról indultunk, úgyhogy eléggé, minél közelebb értünk hozzá, annál ilyen fárasztóbb volt. Úgyhogy innen most már csak le Balmaha, és utána pedig végig a tó, avagy a loch mellett. Az éjszak egyébként jól telt, nagyon jó szélvédett helyen voltunk, egy-két bogár azért befigyelt, kis midge-ek, úgynevezett midge legyecskék, de ezt leszámítva jól tudtunk aludni egész sokat. Reggel meg eljöttünk már egy csomó sátor mellett, úgyhogy majdhogy nem elsők vagyunk itt a hegyen, ott már van valaki. Lehet, hogy látjátok, lehet, hogy nem, szerintem látjátok. Na jó, menjünk tovább. Hát szép jó estét. Ez a skót reality, ha tetszik, ha nem. Életmentő. Itt vagyunk a Loch Lomond partján, az én sátram ott, Fecói itt. Itt az előbb én már fürödtem egyet, tök jó volt. Jó a víz is, kellemes, hűsít,
de annyira rossz a Mics helyzet, hogy itt nem lesz semmilyen szabadtéren sütögetés, meg főzögetés, meg ilyesmi. Hosszúba átvetlődtünk, és szerintem be fogok menekülni én is a sátorba, és ott fogok elintézni minden egyéb dolgot, aztán pedig alszunk. Ma egy kellemes 30-ast jöttünk, hát talán még 32 is volt, nem is tudom. Holnap szintén hasonló lesz a dolog, aztán majd meglátjuk, hogy alakulnak a napok. Ennyi.
Na, ha már úgyis egy kis roadwalk van, akkor egy kis story time. A Midge támadós este után szintén egy Midge támadós reggelre keltünk, úgyhogy a kaját megcsináltuk kb. A sátor előterébe. Nagyon gyors pakolás, aztán usgyi volt. Ott végig a tó mellett mentünk aznap, de annyira nehéz. Hát ez a folyamatosan szinteket kellett menni, és nagyon egyenletlen volt a talaj. Köves, kavicsos, röges, benőtt. Nem volt jó, nagyon fárasztó volt. És ezen a nagyon benőtt, kellemetlen 10 kilométeres szakaszon kellett mennünk az első ilyen kempinghelyig, aminek az a neve, hogy Beinglas. Ott pihentünk, ebédeltünk, viszont már az oda vezető úton Fecó mondta nekem, hogy menjek előre, mert ő úgyis sokkal-sokkal lassabban halad, ezért nem akarta, hogy arra menjen az energiám, hogy visszafogom magam, és akkor ott végül is egy fél óra csúszással még találkoztunk, ő akkor érkezett meg, amikor én indultam. És a nap végén pedig végül 32 kilométert mentünk Tindrum településig, ahol is le volt már foglalva nekünk ilyen kis hobbitlak, azért, hogy tudjunk egyet fürdeni, illetve tudjuk tölteni az elektronikát. Azonban sajnos bizonyos események miatt Fecó úgy döntött, hogy ő ezt most nem fogja tudni velem folytatni. Így megbeszéltük, hogy ő ma reggel hazamegy, nekem pedig marad az utolsó 3 nap magamra. Úgyhogy ez most így alakult, nincs mit tenni, illetve van, menni kell. Úgyhogy megyek. Ide értem King House-hoz, szétég a szemem, szóval ide értem King House Hotel mögé, ott van mögöttem, és már elég sokan kempingezünk itt, mögöttem is épp készül a mindenféle sátor. Néha feltámad a szél, néha nem, és ha nem, akkor a midge-ek bizony előjönnek, úgyhogy borzalmas. De szerencsére időben érkeztem ide, akkor még fújt a szél, úgyhogy sikerült még a patakba is megfürdenem. Szereztem vizet a hotel mellől egy ilyen public drinking fountain cuccból. Készül a vacsorám, én tiszta vagyok. 31 kilométer volt ma. A holnapi napot még nem tudom. Attól függ, hogy mikor kelek, illetve hogy este mit beszélek meg magammal, meddig fogok menni, vagy hogy mi legyen a terv. Úgyhogy így állunk. Nice.
Na már megyek a táborhely felé. Ez a nap elég hosszúra nyúlt, ugyanis gondolkoztam azon, hogy megtörjem-e a maradék távot, ugyanis eredetileg 2 napra terveztem, viszont ilyen 20 meg 23 kilométer lett volna, úgyhogy már délre ott lettem volna a táborhelyen, illetve ott is voltam, de elengedtem, kicsit átterveztem az egészet. Előttem már látszik Fort William külső, mögöttem a Ben Nevis, ahova most nem fogok felmenni. Helyette ott van lent a Glen Nevis camping, és ott fogok sátrazni ma este, illetve holnap reggel, ha minden jól megy, ott hagyom a sátrat, meg pár cuccot, és a maradék 5 kilométert besétálok Fort Williambe, és akkor lesz még egy majdnem teljes napom városnézésre is. Este pedig vissza a táborba, ahol megint alszok, és mához 2 napra reggel pedig már van vonatjegy foglalva, megyek vissza Edinburghba. Úgyhogy így. Még van körülbelül 3,5 kilométer, de ez már csak lefelé. A mai nap pedig 36 kilométer és 950 méter körüli szint, azt hiszem valami ilyesmi.